Üdvözlöm Önöket! Bár az idő tavasziasnak tűnik, január elejét írunk, most kezdődik csak az év, és talán ez az év leghidegebb hónapja is, de az biztos, hogy a horgászok számára sajnos nagyon üres ez az időszak. Túl vagyunk az ünnepeken, talán mindenki bontogatja a karácsonyra kapott felszerelését, de egy biztos, hogy ilyenkor nagyon sok tó vagy be van fagyva, vagy az ott élő halak ilyenkor nyugalmi állapotban vannak, tehát a rájuk való horgászat nagyon nehéz. Ahogy látják, én is egy nagyvárosban vagyok, Budapesten, és most úgy határoztam, hogy az elmúlt év során felvett filmjeinkből egy-két kimaradt jelenetet, illetve izgalmas technikát, horogkötést, szerelékkészítést megmutatok Önöknek, csak azért, hogy egy picikét leporoljuk a digitális felszerelésünket is, és úgy kezdjük az évet, hogy mindjárt a legjobb pillanatait ismételjük meg az elmúltnak. Jó szórakozást kívánok! Miközben nekünk horgászoknak ilyenkor leginkább a nagyvárosok, illetve egyéb települések zaja adatik meg, most szeretnénk Önöket visszarepíteni egy kicsit a madárcsicsergésbe, abba a nyárban, amikor is Roni de Groot Magyarországon töltötte a szabadidejét. A következő percekben megmutatja Önöknek, mire is érdemes figyelni egy helykeresésnél, egy olyan tavon, ahol életünkben először járunk, és miután megtaláltuk a megfelelő helyeket, milyen szerelékekkel érdemes a halakra horgászni. So when you don't know anything about a lake and you come here for the very first time, it's very important to have an idea how the bottom topography looks like and so on. So what I'm going to try to do now is try to find areas from where I think from that carp could be there. And it's always very interesting to have a look in all those little corners in the areas of some trees and so on, because these are places where carp normally like to spend a big part of their life. So as you can see, you have different depths going from 7-8 meters to 14-15 meters and so on. Just let's say when we arrived, I seen some carp jumping in the corner over there, so I will try to have a look to go on the bank over there and try to find some carp, maybe in that corner over there, because there was some carp jumping earlier on. As I've said, I've seen some fish jumping over there, but I don't want to disturb them straight away. So I'm going to bring the boat here on the side and just have a look and see how many carp there are. Probably there is more than one, so fingers crossed for me. As I already have said in the boat, I have seen some fish jumping in this corner of the lake. It's just a little bay. I just came on the bank, it's quite steep bank, and I want to have a look down, so that's why I'm wearing Polaroid glasses now, just to have a look, and it will take away the sunlight reflecting at the water. So hopefully we can spot some carp. Oh yeah. Well, there are plenty of there. I've already seen from above
that there are at least 10, 12 carp maybe, but from here you really see them very, very, very well. Look at there. Try to stay as calm as possible. Look at there, that's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Almost 20 carp. Almost 20 carp on. Oh, there's some more over there. Not really, as I said, not really big ones. But a few carp that comes close to 20 pounds. Okay. Here we have to be. I go back, drop my rod over there. Ha már megtaláltuk a megfelelő helyet, a megfelelő pontot, ahonnan a legtöbb halat reméljük megfogni, akkor érdemes azt is eldönteni, hogy milyen felszerelésre, pontosabban milyen végszerelékre lesz szükségünk. Az első, amelyet önök most megláthatnak, a blowback rig, amelyet Ronnie de Groot mutat be önöknek. Ez a felszerelés, ez a végszerelék akkor jó, akkor hasznos, hogyha nagy távolságon szeretnénk a halakat megválogatni, pontosabban nagy távolságra horgászunk, és szeretnénk a halak közül is a legnagyobbakat megfogni. Figyeljenek és tanuljanak önök is! As I'm fishing at a long range distance and I try to make a little bit of a selection between the bigger and the smaller carps, I opt for a little bit bigger bait. So I'm using a double 20mm boilie, 20mm pop-up and 20mm bottom bait. I'm also using this blowback rig, and that tells you in fact the story. When you reel in your rod and you see that, for example, this little tube has been moved in the direction of the ring of the hook, that means that the carp has been able to swallow in your hook in his mouth, but that he has been able to get rid of your hook. So then you certainly have to adjust your rig a little bit so that you will hook it the second time. As a hook link, I use this combi link from Kevin Tackle, 25 pounds. It's more than enough in normal condition. It's only when I use when I'm fishing on a bottom with a lot of mussels that I will go for the 35 pound version, but normally 25 pounds will do the job. It is a braided hook link material with a coating around it, and that makes that it will sink, but to make it 100% sure that my hook link will be pinned down on the bottom, I just add a few drops of tungsten tube, so the Klingon tube from Kevin Tackle. So this will make that my hook link will be on the bottom. For the rest, it's quite simple. I use safety bolt bead. This is a safety weed safety bolt bead, but the normal standard bolt bead will do exactly the same, and the decom confusion leader. So this makes that everything in 1 meter around my hook bait will be pinned down on the bottom, and it will be almost invisible for the carp to detect it. Oh, there we go. First one in, job done.
Nem minden horgász profi. Sokunk számára csak néhány napos horgászat engedett meg egy évben, akkor van szabadidőnk, és akkor tudunk egyszerűen olyan helyekre eljutni, ahol esetleg korábban még nem horgáztunk. Nos, az ilyen horgászok számára lehet nagyszerű felszerelés, pontosabban végszerelék a csodrig, amelyet Ronnie de Groot egyfajta, hát hogy is mondjam, csak lusta horgászati stílusnak hív. Figyeljenek és tanulják meg, hogyan kell ezt használni. Now I will show you the rig that Paul is using during this session. Paul goes for a short rig. A short rig, I call it personally the lazy man rig, because wherever you use it, on the hard bottom, between stones, between weed or whatever, you are fishing always very efficient. So that's, in fact, it makes your life a lot easier. So, as you can see, the short rig is a very short hook link, and it just presents a pop-up, let's say 3 to 5, 6 centimeters above the bottom. And the good thing with the new invention of Kevin Nash tackle is the shot ejection kit. I will show you how it works. So a carp comes in the swim, take the body in the mouth, got hooked, and then of course he pulls in this direction. And as you can see, this double bead is gliding down. It's going to push against the ejector kit, and the lead will fall down. So this is a good thing, because in the past you were obliged to use small leads. This makes that you would not lose that many carp as normally when fishing a short rig. So, but big leads like these, for example, you could not use, or the risk of losing that carp was very high. So now you can even use a 300 gram lead and fish it at 250 meters distance, for example, without losing that carp. So this little thing creates, in fact, these possibilities. So once the carp hooked, you play it like this, and this is in fact all what you need. What are we using to create that short rig combination? Well, first of all, you need a Klingon leader. So that makes that your leader, the first meter, 1.5 meter, depending the length that you want to use, will be pinned down on the bottom. So then, of course, shot link. This is Kevin Nash's new shot link, 25 pounds version. This is a very stiff hook link material in the traditional camo material from Kevin Nash. Twister shot hook, and of course the shot ejector kit. In fact, this is all what you need to have a good session now. Sokszor előfordul, hogy nekünk horgászoknak az előttünk elterülő víz mélysége és hőmérséklete okozza a legnagyobb gondot. Persze most nem arra gondolok, hogy túl mély vagy túl hideg a víz, hanem éppen az ellenkezőjére. Előfordul velünk, hogy amikor megérkezünk, akkor tapasztaljuk, hogy az előttünk levő víz bizony csak 1–1,5 méter mély és nagyon föl van melegedve. Ilyenkor a halak kapókedve nagyon alacsony, és az is előfordulhat, hogy csak az árnyékos részből, esetleg a nádas előtt tudjuk őket megfogni. Nos, az ilyen helyzetekben, amikor a hal nagyon finoman eszik, de mégiscsak határozottan kell rájuk horgászni, nagyszerű lehet egy kombirig. Hogy ezt hogyan kell elkészíteni, azt most Somogyi Soma mutatja be önöknek. Egy kombi végszereléket szeretnék bemutatni, hogy meg tudjuk tartani a halat, ezért nagy öblű horgot választottam, a gépőr horog. Ugye nagyon rövid szárral, de nagyon nagy öböllel rendelkezik, olyan nátnál jól el tudjam húzni majd a halakat. Felhelyezem először is ezt a hookbase nevezetű szilikon gyöngyöt a zsinórra. Utána a horgomat fogom befordítani, szépen visszafele a kis szilikonba. Így. Utána a zsinórunk végére kötök egy nagyon pici fület, ugye, ami majd a stoppert fogja nekünk megtartani, a hajszálőkét. Most megkötjük.
egy nád melletti helyre szeretném ezt a szerelékemet felrakni. Ilyenkor érdemesebb minél kisebb csalival próbálkozni ebbe a melegbe, hát ha rányúlnak ezek a kisebb-nagyobb halak, amik ott a nádnál megmozdulnak éjszaka vagy hajnalba. 10-es polapot fogok alkalmazni, amit most fel fogok fűzni, hogy a beállítás véget minél jobban tudja majd állítani a horoghoz. Én most próbálom nem elengedni annyira a csalimat, hogy tényleg rendesen akadjon esetleg, vagy hogy egy kisebb hal is nagy érték egy ilyen vadvízbe. Számomra most az is megfelelne. Nem mindig a nagy hal az érték, főleg nem egy ilyen vízből. És akkor most beállítjuk a horgunk kb. Hogy szeretnénk elengedni. Én teljesen a csomóig fogom visszahúzni. A horgunknak az egyik része az kész is van. Most jön egy ovális fémkarikát fogok felkötni. Ezt megkötöm egy sima forgócsomóval, és most fogom alkalmazni a trigalinket. Hát, amit megkötöttem előkét, annak a kétszeresét fogom kötni, mert ugye ez a trigalink össze fog ugrani. Ugyanabból a technikával kötöm fel a fémkarikára. Ezt az ovális fémkarikát pedig az álcázás véget meg fogom ólompasztázni, meg ugye 1x10-es pop-uppal fogok pecázni, és hogy azt szeretném, hogy így álljon a nádnál a horgom, hogy ne az egész előkém álljon fel, ne a rugalmas zsinór, az csak feküdjön ott a víz alján. Azt tudni kell a nesólompasztákra, hogy ragasztóval magába az anyagba keverve, és nem fog nekem elcsúszni se a fémkarikán, se a fonotton, se a trigalinken. És meg is vagyunk. Egy nádi pecához ez teljesen kiváló szerelék. Ezen a horgászaton én az elhagyó szerelék mellett döntöttem, mivel hogy nagyon a part közelében tettem le a szerelékeimet, és azt vettem észre, hogy nagyon sok az akadó, rengeteg bedőlt fát találtam ezen a területen, és ezért biztosra akarok menni, hogyha egy hal felveszi a csalimat, akkor az legyen meg. Ennek az elhagyó szereléknek az az előnye, hogy a hal megakasztása után elhagyja az olmot, ezáltal megnyugszik a hal, és nem tör be az akadóba, nem keresi a bokrot, nem keresi a menekülő utat, hanem feljön a víz tetejére, ez eddigi tapasztalataink alapján, és nyugodtan tudok vele küzdeni, ki tudom fárasztani. Most megmutatom azt, hogy én hogy kötöm meg ezt a szereléket. Az első lépés az, hogy a zsinóromra, a főzsinóromra fölhelyezek egy zsinórsüllyesztő csúszóolmot. Ez az ólom gondoskodik nekem arról, hogy mivel hogy innen horgászok szembe a partra, és a törésre teszem rá a szerelékemet, hogy elfeküdjön a törésen rendesen a szerelékem. Az ólom után egy ütközőgumit helyezek föl, amely a csomót védi majd. Egyszerű csomót fogok alkalmazni, a figureitet. Megfordítom, átfordítom, és áthúzom rajta, és így egy 8-as formájú kis csomót kapunk, amely nem véletlenül kapta a figureit nevet. Meg kell nedvesíteni mindenféleképpen a csomót, mielőtt meghúzzuk, mivel monofil zsinórról van szó. Levágtam a felesleget. A következő lépésben 1,5 méteres líder zsinort fogok felrakni a főzsinórom végére, amelyet 2 helyen leólompasztáztam, hogy tényleg szépen elfeküdjön a mederfenéken. Ez egy előszerelt líderzsinór, amelyik már megkapta az ólom elhagyós fület, ennek sokkal rövidebb a nyaka, mint a normál ólomklipsznek. Ide beleakasztom az olmot, alátolom, visszahúzom és befordítottam. Majd pedig a kis gumiharangot ráhúzom, és már kész is van. Felhelyezem a főzsinóromra, de a hurkot egymásba hurkolom a 2 fület, és már kész is van a rögzítése. Most pedig következik rá az előke, melyet egy quick change kapoccsal gyorsan fel tudok helyezni. És el is készült a szerelékem. Ez így fog feküdni a törésen. Amikor a hal fölveszi a csalimat, és a horog hegye megszúrja a száját, akkor ugye egy határozott fejrántással meg tud szabadulni az ólomtól. És onnantól kezdve úgy érzi, hogy ő megszabadult a nagy tehertől. Próbálják ki önök is!
mai filmünk végéhez értünk. Remélem ma is tanultak egy kicsikét, vagy esetleg csak fölmelegítették, megcsiszolgatták, megtörölgették a tudásukat, amelyet már korábban megszereztek. Stábunk most összecsomagol és készül az újabb forgatásokra. Idén is tervezünk rengeteg horgászatot, remélhetőleg jó sok szép halat tudunk önöknek majd mutatni. Ha tetszett filmünk, tartsanak velünk legközelebb is!